Sziasztok! Üdv újra a Walter megoldások sorozatban, melynek következő részében egy kristálytiszta bányatavat látogatunk meg. A víz magánkézben van, konkrétan egy barátomé, de nagyban hasonlít a Budapesttől délre található többi kavicsbányatóhoz. Mélysége a parthoz közel is, sok helyen eléri az 5 métert, bent a közepén pedig ki tudja milyen mély. Nagyon tiszta a vize, zöldes, barnás, világos színű ajzattal rendelkezik, és legalább 20-30 éve nem bolygatják. A tó tulajdonosa szerint rakósbottal itt még élő ember nem horgászott, és bár a célhalaink a közepes vagy annál kicsit nagyobb méretű pontyok, ezek mind rendkívül óvatosak lesznek így a part közelben, úgyhogy kevés kajával készülök, nem akarok nagy ramazurit okozni a fenéken. A kedvenc hallisztes etetőanyagomat hoztam, a Ringers Backup Mix, ebből egy kb. 1,5 kiló maradt egy múlt heti pecából. Ezt keverem össze maximum 20-30 deka zöld színű hasonló Backup Mix keverékkel. Ezt a szín miatt teszem, azért nem teszek hozzá többet, mert akkor nagyon markánsan zöld lesz a színe, így viszont egy közepes, világosabb tónusú, a fenékhez jobban illeszkedő keveréket kapok. A szükséges nedvességnek a jó részét, körülbelül 80-90%-át már hozzáadtam, a maradékot viszont ezzel a Maros Mix aktivátorral, egy Betaine Green, halas, büdös, de nekem különösen finom illatú aktivátorral oldom meg. Ad egy kis édes, cukros, de mégis halas illatú kis bukét ennek a cuccnak. Tapintása is egészen más lett a kaja az aktivátortól, olajosabb, kicsit olyan ragadósabbá vált minden, tartalmasabbá teszi biztosan még a legjobb halas kaját is. Rostálás után kerül bele az érdemi táplálék ebbe az igazából tényleg csak csalogatásra való keverékbe. Ez a táplálék pedig nem más, mint egy bő maréknyi halibutpelet. Ennyi elég is. Valamint egy maximum fél doboz kukorica. Meg is vagyunk. Velem szemben 11-12 méterre a parttól már több mint 5 méteres a víz. Ez sokszor nagyon jó, sokszor nagyon rossz a bányatavon, hiszen a víz hőmérsékletében hirtelen törés tud bekövetkezni abban a magasságban, ahol már nem ugyanannyi a fény. 2-3 méterre a felszíntől még meleg vízünk van, utána lényegesen hidegebb tud lenni. Van, hogy azt szeretik a halak, ez majd kiderül, de ahhoz, hogy ne fussunk lukra, a második etetésemet 45 fokban elfordulva egy ilyen parti kis törés mellé fogom letenni, ahol már csak 3 méteres víz van. Mindkét helyre gyúrok pár gombócot, bentre mondjuk 5 darabot, kintre 3-at, és utána egy pár kupak kukoricát, illetve peletet is elengedek majd még a mélyvízre, aztán várunk. Beteszem 2 szem kukoricával a fenékre állított szereléket oda 11,5 méterbe, és addig megmutogatom, hogy milyen cuccokkal és milyen csalikkal készülök a mai napra. Két topszettel készültem a mai napra. Mindkettő szürke hidro gumival van szerelve, intelastik rendszerrel, tehát oldalról kiúszható módon. Ennek különösen nagy a jelentősége nagy testű halaknál.
A benti cucc 5 tagos, hiszen több mint 5 méter mély a víz, a kinti pedig egy 4 tagos szerelék, kb. 3-3,5 méteres vízzel. A benti szerelék egy klasszikus matyéri cucc, kicsit hosszabb verzióban, egy 2 grammos úszó, láncolmozással, 20-as főzsinoron és egy 16-os előkén fityegő horoggal. A kinti az egy speciálisabb dolog, ezt megmutatnám nektek részletesen. A zsinór itt 25-ös fluorokarbon, jól bírja a felületi sérüléseket, mert vastag. A szakító szilárdsága egyébként a fluorokarbon zsinóroknak jellemzően kevesebb, mint a normál monofileknek, bátran használjunk belőlük 1-2 mérettel nagyobbat. Viszont a lényeg az, hogy nem látszanak a vízben. A szerelék itt könnyebb, 1 grammos az úszó, fontos, hogy belső szál vezetésű legyen, jól rögzített szilikonokkal, nagy hal fárasztásnál tudnak érdekes dolgok történni. Az olmozás itt is láncolmozás, csak sokkal finomabbra van hagyva, mint a bentinél. A horogtól körülbelül 40 centire található az első ólom, egy 11-es méretű, nagyon apró sörét, egy 20 centire tőle egy 10-es, 10-re egy 9-es, 8, 7 és így tovább. Nincsen előkénk, a fluorokarbon zsinór egyben végig fut a szereléken, és a végére van kötve a horog, nem szeretném terhelni csomóval, és sokkal lágyabb fekvést is biztosít. Kevés kapásra számítok, nem fog elkopni a horog, nincs miért cserélgetni. A horog önmagában megér egy misét. Ez egy 14-es méretű, de legalább 12-esnek kinéző, borzasztó vastag húsú pontyozó horog a Tubertinitől, amely szakál nélküli. És ezáltal, hogy szakál nélküli, ennek a vastag húsnak az ellenére is remekül akad és remekül tart. Gumizott bottal horgászom, azt gondolom, hogy nagy baj nem érhet a szakál nélküli horoggal. Erre a horogra könnyen föltehetünk egy szem kukoricát is, anélkül, hogy sok vas maradna látható, és a halak örömmel szedik fel a fenékről. Mivel egy bő óra alatt semmilyen kameraképes halat nem sikerült fognom, csak pár apró bodorkát, még csontival, ezért megnézném a kinti területet, méghozzá azzal a puha pelettel, amit reggel csináltam. Sokszor előfordul az bányatavon, amint az elején is említettem, hogy nem hajlandóak lemenni a nagy halak a mélybe. Ilyenkor nyugodtan itt ülhetünk 3 nap, 3 éjjel, akkor se fogunk majd semmit. Utánuk kell menni, ki kell jönni abba a magasságba, abba a vízoszlop magasságba, ahol ők tartózkodnak. És természetesen a legjobb az, hogyha ennek a vízoszlop magasságnak a parttal való metszetét megtaláljuk, ott úsznak neki a partnak, abban a távolságban van a legjobb esélyünk. Azért teszek inkább peletet és nem kukoricát, mert ahol horgászni fogok most, ott nagyon erős a fény, nagyon jól látnak a halak, és ebbe a puha peletbe könnyebben el tudom rejteni a horgot, mint a kukoricában, semmi nem látszik belőle. ...15 perce fárasztom már a halat, de szerintem még ennyi hátra van. Nem aprók lakják ezt a bányatavat, az már látszik. Nem volt kapásom bent, csak 2 bodorkát fogtam 11,5-ben, és elfordultam a kintéltetésre, és rögtön az első dobásra sikerült megakasztani ezt a halat. Jó negyed órája. A cucc az előbb már mutatott fluorokarbonos szerelék volt, tehát 25-ös zsinór telibe. A gumi egy szürke hidró, amivel szerintem 11,5 méterben kéne szákolnom, ha nem lenne rövidíthető. Nagyon fontos az ilyen nagy halaknál, erős cuccnál is az, hogy tudjunk fejteni a gumiból a szákoláshoz. Bátran feltehetünk fluorokarbonból 25-ös, 30-as zsinort is, nem látják a halak.
Ez. Nem is olyan nagy, mint amilyen erős, de azért nem 3 kilós. A kicsike. A szakál nélküli horog nagy előnye, hogy bár szépen tartott végig, de egy mozdulattal kiszedhető, és sokkal kevésbé fáj neki. Csodálatos terítékfotó lenne készíthető ilyen halakkal, de meleg hozzá a víz, meleg a halak teste, inkább ősszel vagy télen csináljunk szerintem terítékfotót. Most menjen szépen vissza, honnan jött. Érdemes talán egy pár szót ejteni arról a horogpeletről, amin rajta veszett ez a szép pikkelyes. Nem egy klasszikus dobozos horogpelet, néha használok olyat is, de nem szeretem, mert ha felbontom, akkor nem bírom visszacsukni, vagy hűtőbe kell tárogatni, vagy bármi nyugja lehet, végtelen sok szokott lenni egy ilyen dobozban. Ehelyett inkább használom az ilyen zacskós expander peleteket, mint ez a Ringers. Sokkal tovább eltartható, szárazon van ugyanis a tasakban, és pont annyit keverek be belőle, amennyire szükségem van. Első lépésként a peletpumpába beöntök 30-40 szem peletet, azt gondolom, hogy nem kell több egy pár órányi horgászathoz. A többi mehet vissza a táskába. Ezek a peletek a pumpába kerülvén megkapják a szükséges mennyiségű vizet, ami nem kevesebb, mint a pumpa teljes űrtartalma. Fontos, hogy telerakjuk az edényt, sokkal könnyebb lesz a vákuumot elérni, hogyha tele van, mint hogyha csak félig. Jól látható, hogy ezek a peletek keményen úsznak, nagyon könnyűek, viszont ha megkapják majd a vizet, akkor süllyedővé válnak. A pumpa tetejét egyszerűen csak rá kell nyomni, légmentesen zár, és a pumpálással, egész pontosan a pumpálás negatív mozdulatával, a szívással fogjuk elérni a vákuumot. Ha így meghúzom, lehet látni, hogy kifutnak a buborékok a pelet környékén. Ha megnyomom, még olyan sok minden nem történik. A második húzásra és a második nyomásra már jó részük elkezd süllyedni. Szinte az egész. Biztosan, hogy biztos még egy harmadik nyomást szoktam rá tenni, és kész is van. Ezzel a 3 kis mozdulattal el is értük, hogy az úszó peletből süllyedő pelet legyen. Leöntöm a víz jó részét, de csak jó részét, nem mindet. Aki nem akar azonnal horgászni, tárolhatja így a pumpában is egy ideig a peleteket, ugyanis még nincs kész. Legalább 20-30 percre szükség van ahhoz, hogy a már süllyedővé vált pelet a végleges vízmennyiséget felszívja. Ezt ki kell tapasztalni, hogy mennyi legyen, cégenként is változó, meg horgászatonként is változó. Ha azt szeretnénk, hogy keményebb, tartósabb pelet legyen a horgon, akkor kevesebb vizet adjunk hozzá. Ha azt szeretnénk, hogy minél puhább, minél észrevétlenebb legyen a csali, akkor többet. De mindenképpen kell még víz a pumpa után. Egy ilyen edénybe éppen csak ellepve a peleteket érdemes letenni egy 20 percre, és utána ránézni. Mivel az előző adagot visszadobtam, azért most addig kukoricával tolom be, de egy negyed óra, 20 perc múlva újra megpróbáljuk pelettel. Szeretnék veletek megosztani egy hasznos trükköt, egy olyan megoldást, amit akkor tudtok használni, hogyha a halak nagyon óvatosak. Ha időnként lőjük a kukoricát, pláne hogyha folyamatosan tesszük ezt, akkor a halak mindig találnak süllyedő szemcséket, amit teljes lelki nyugalommal összeszedhetnek, nincs hozzá zsinór, nincs mellé horog, biztonságban érzik magukat. És ahhoz, hogy mi be tudjunk állni a sorba, és a sok süllyedő szemcse közé betegyük a horgot, nincs más dolgunk, mint hogy nagyjából elképzeljük, hogy hol járhat a süllyedő kukoricánk most. Megemeljük a szereléket 2-3 úszónyival, azért ennyivel, mert körülbelül 30 centi le van téve a lejtő miatt, tehát nem elég 5 centire megemelni. Ezt a 30-40 centit megemeljük,
kint tartjuk, és lassan körülbelül a kukorica süllyedési sebességével visszatesszük, majd elengedjük. Várunk egy picit, újabb lövés, újabb emelés, és egyszer csak lesz olyan szerencsénk, hogy a kukorica, amit lőttünk, egyszerre hújjon le a horgunkkal. Na, akkor kapás is lesz. Ugyanott sikerült akasztani ezt a halat is, mint az előzőt, ugyanezzel az emelgetős technikával, amiről az előbb szó volt. Hiába voltak ezek a halak keveset horgon, a víz annyira tiszta, de jó ég, hogy megy, ettől lehet mindjárt elköszönünk, már azért a 25-ös zsinór az 25-ös zsinór. Szóval annyira tiszta a víz, hogy látnak mindent. És amikor lövöm a kukoricát, vagy a kupak utáni időszakban nyúlok be, akkor a lehulló szemek közé hullik be a horog is, és ez a legtermészetesebb módja a tálalásnak. De ettől a haltól lehet, hogy el kell köszönjünk, mert ez nem olyan 5-6 kilós, mint az előző volt. Legalábbis viselkedés alapján. Megpróbálok ráemelni erőből, ilyenkor sokat segíthet, persze, ha olyan a bot, hogy bírja, már pedig ez bírja, hogyha megpróbáljuk elemelni a fenéktől, és egy kicsit megtörni a lendületét. Ez az új Continental bot, ami a 2017-es évre készült el, ez nem gyengébb semmivel, mint az előző volt, viszont lényegesen vékonyabb. A falvastagsága egyébként még tovább nőtt, így megmaradt a súlya. Még inkább nagyhalas, azt gondolom, mint az első Continental volt. 11 méter hosszú, 11,5. A zsinór nagyjából 4,5 ezen a kinti topseten. A gumi nyúlással együtt további 15 méter, tehát nagyságrendileg egy 30 méteres sugarú körben tudunk mozogni. Ez a bal oldalról a jobb oldalra akár 40-50 méteres rohanásokat is lehetővé tesz a halnak. Persze parttól befelé nem, de igyekszem úgy kormányozni, hogy ehhez ne is legyen kedve. Ezt csak azért mondtam most el, mert sokan gondolják, hogy nagyon limitált a rakósbotos horgászat. Nincs orsónk, nincs terünk, nincs helyünk, de van. Még 11 félben is van. Az ilyen nagy halak, 5 kg fölötti nagy halak fárasztása két jól elkülöníthető részből áll. Van az első telibotos szakasz, amivel nem érdemes kapkodni. Sokan elkövetik azt a hibát, jó magam is elkövettem 100-szor azt a hibát, hogy hamar rövidítek, hamar jövök magam felé, és ezáltal csökken ez a bejárható terület, amiről az előbb beszéltem. Érdemes tehát a fárasztásnak ezt a benti szakaszát a lehető legtovább folytatni, hogy egy kellően lefáradt, kellően lelassult hallal legyen csak dolgunk, amikor már rövidítünk. Normál méretű, könnyen fogható pontyoknál ez a rövidítési fázis, ez egy pillanat, amikor az ember kellően közel húzta magához, hátralöki a botot, lebontja, és már kezeli is a gumit. Itt azért nem így van, nagyon óvatosan hozom el, mert majdnem teljesen feszült gumival vagyok még, és hogyha ő kéri a botot, akkor ilyen könnyen tudom neki adni. Nem kéri, csak próbáltam megmutatni.
Sérült lehetett korábban a bognártüske, mert oda akadt föl a zsinór, de a horog az itt van a szájában. Itt a harmadik. Puh. Ez is úgy húz, mint az első kettő. Egyforma halak ezek szerintem nagyjából. És az is látszik, hogy ritkán vannak horgon, mert nem szívlelik ezt a pár percet. Ha ez az első kirohanás megfékezhető, akkor általában nagy halhorgászatnál, nagy halas pontyos horgászatnál a többivel már nem lesz gondunk. Most úgy néz ki, hogy megállt egy picit, talán följebb is jött. Remélem, hogy ki tudom venni. Nekem ez az utolsó halam ma, mennem kell Petráért az óvodába, de remélem, hogy jól szórakoztatok ti is, ahogyan én is, és találkozunk a sorozat következő részében. Sziasztok!